Sziasztok! Én Aramiszök, és ez ilyen kis tutoriál videó lenne, viszont most egy tutoriál videóval készültem, aminek az lenne a lényege, hogy amit már láthattátok a Happy Wheels-es videóban, ugye Bandicam-mel rögzítettem, mivel a Fraps nem tudja felvenni a böngészőt, ezért a Bandicam-et használtam, viszont a Bandicamnek ugye a nem regisztrálnak ki van téve egy felirat, hogy ugye www.bandicam.com. Csak hogy ezt el lehet tüntetni renderelés közben egy kis trükkel igazából. A másik dolog pedig, ami be szeretnénk mutatni, hogy a Sony Vegasban én nem tudtam, tehát nem tudtam, hogy miért nem játssza le a hangot, mert így ugye betettem ide a cuccba, Sony Vegasba, behúztam és nem csinált igazából semmit. Szóval ez így kicsit gáz volt, gondoltam, hogy hát most így, ez így hogy csináljam meg, mert nem játszik le a hangot, nincs is hangját, ez is szar. Na jó. Hát akkor gondoltam, hogy fogom, próbálgatom, és igazából sikerült. Na, nagyjából ez úgy néz ki, hogy bemegyünk ide, várjátok, ide bemegyünk, hogy videó, és itt erre a beállításra tudunk. Itt ugye van, hogy hangrögzítés, ez ugye be van kapcsolva, és hangsávok mentése felvétel közben pont WAV formátumban. Elsődleges hangeszköz a Windows 7 hangja, rendszerhangok meg, stb. Játékok hangja, és a mikrofon. Ezen kívül ez volt itt a gond, két hang keverése, emiatt szerintem nem csinálta, úgyis így ez a két hang keverés, ez így bezavart. Így, majd mindjárt meglátjátok, hogy legyen. Na, szóval kéne hozzá egy próba videó, amit mindjárt meg is csinálok, csak akkor itt akkor nyomunk egy vágást, mert hát ez elfelejtettem. Na, szóval, amint láthatjátok, itt megjelentek ezek a felvételek, ez az a felvétel, amit ugye most az előbb hagytam abba, ez pedig elvileg az a próba, amit csináltam. Ugye meg is nézzük, ha ez a böngésző, igen, ez a csatorna. Na és itt van ez a két kis hang, ez a Windows rendszer hangja, ez pedig így, ez pedig itt az én hangom. Na, hallgassátok akkor. Hangpróba, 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 próba, hangizék. Valami hangpróba. Jó, szuper. Na, most, hogy így ezt akkor lejátszotta. Szóval látjátok, hogy így már elmenti a hangot. Nem tudom, nekem volt ez ilyen gondom. Lehet, hogy csak én bénáztam el valami, de hát én így most már tudtam oldani. Ezen kívül tök jó dolog még, hogy így külön váltja. Én sokszor volt gondom például a Guild Wars-os videóknál, hogy a túl hangos volt a játék, és ezt így utólag értem rá. Na, így ezzel meg lehet csinálni, Windows hang ugye a játék hang is. Csába lelöktem a mikrofonomat, mindegy, elnézést, szóval ezt kivágom, mindegy. Szóval így leveszed annak a hangját itt Sony Vegasban, mondjuk ezt leveszed, vagy ezt veszed le, mint a Windows hangja, itt pedig a te hangod, azt felveszed, hogyha halk vagy, például én, mint én. És kb. Ennyi is így megvan oldva. Ezen kívül, igen, még azt nem mutattam meg, hogy mindjárt látjátok, ott van az a Bandicam felirat, ezt úgy lehet megoldani, ráközelítünk, itt van elvileg ez, igen, és ezt a képet itt egy picit lejjebb húzzátok, pont annyira, hogy az ott eltűnjön. Szóval, amint látjátok, itt már nem látszik, és ha ezt így lerenderelitek, akkor alul lesz egy pici fekete csík, ami ugye kimarad. Viszont mivel alapból, tehát a videóban, amit látjátok, itt alapból van a csík, bár nem ekkora, de van itt egy kis fekete csík, nem is fog észrevenni, vagyis nem is lehet észrevenni. Annyi, hogy max lemarad a kis felső sáv, de megoldható, tehát nem nagy veszteség szerintem. Na mindegy, hát igazából ez a kis tutoriál ennyi lett volna, én így oldom meg ezt a Bandicam dolgot, és hát szerintem ez nagyon is használható. Sony Vegas Pro 10-et használtam, hogyha aki megkérdezné. Na jó, mindegy, köszönöm a figyelmet, sziasztok!